Jó estét kívánok, kedves nézőink! A Makói Városi Televízió szerda esti híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Érkezzenek legfontosabb híreink! Az önkormányzat segítő kezet nyújt az időseknek is. Most minden véradóra szükség van. Alakformálás otthon Rozsnyai Renivel. Többek között ebéd kiszállításában, bevásárlásban és gyógyszerek beszerzésében is segítő kezet nyújt Makóváros önkormányzata a településünkön élő idősek részére. Farkas Éva Erzsébet polgármester közösségi oldalán közzétett felhívásában szólt a koronavírus járvány miatt legveszélyeztetettebb réteghez is, hogy vegyék igénybe a városvezetés nyújtotta lehetőségeket, valamint hogy tartsák be a magyar kormány által előírt korlátozásokat, ugyanis azok mindannyiunk érdekét szolgálják. Magyarországon a ma délelőtti adatok alapján 525-re nőtt az igazoltan koronavírussal fertőzöttek, 20-ra pedig az elhunytak száma, 40 szemét viszont gyógyultnak nyilvánítottak. A koronavírus.gov.hu weboldalon figyelemmel lehet kísérni az aktuális intézkedéseket, valamint a legfrissebb adatokat. Itt hazánkra vonatkozóan már megyei lebontásban is tájékozódhatnak a koronavírus fertőzöttek eloszlásáról. A statisztikákból látszik, hogy az ország egész területén jelen van már a vírus. Csongrád megyében 17 megbetegedésről tudnak. Farkas Éva Erzsébet közösségi oldalán közzétett felhívásában arra kérte a makóiakat, hogy aki teheti, maradjon otthon. Úgy fogalmazott, a legveszélyeztetettebbek továbbra is az idősek, akiknek minden segítséget igyekszik biztosítani az önkormányzat. Amennyiben ebéd kiszállítására, bevásárlásra, gyógyszer beszerzésére van szükségük, kérjük hívják krízisvonalunkon kollégáinkat a 0620 580 17 75-ös telefonszámon. Kérjük továbbá Önöket, hogy tartsanak távolságot egymástól, 1,5-2 méteres távolságot a fertőzés elkerülése végett. Tudom, hogy ez a jelenlegi helyzet nehéz, szokatlan, idegen és talán egy kicsit rémisztő is. Pánikra azonban nincs ok. De nem lehetünk könnyelműek sem. A polgármester hozzátette, hivatali ügyekben a polgármesteri hivatal munkatársai a makóiak rendelkezésére állnak, velük a képernyőn látható telefonszámon lehet felvenni a kapcsolatot. Az operatív törzs március 27-től kijárási korlátozást léptetett életbe. Mindenkit arra kérnek, hogyha lehet, maradjanak otthon, és csak az erősen indokolt esetekben hagyják el tartózkodási helyüket. A rendelkezés is kiemelten foglalkozik az időskorúak védelmével. 65 éven felüli személyek csak reggel 9 és 12 óra között látogathatják az élelmiszerüzleteket, drogériákat, patikákat és piacokat, a 65 éven aluliak a többi időszakokban tartózkodhatnak az említett egységekben. Korábban stábunk azt tapasztalta, hogy a makóiak nem minden esetben veszik eléggé komolyan a kormány kérését, ám az említett további korlátozásokat úgy tűnik betartják a helyiek. Jellemzően marosmenti településünkön szinte üres utcákkal találkozhat az ember, a forgalom is érezhetően visszafogottabb, bezárt üzletek fogadják az arra tévedőket. Farkas Éva Erzsébet polgármester ma délután 4 órakor közösségi oldalán élőadásban további információkat osztott meg az intézkedésekkel kapcsolatban. Holnapi híradónk után pedig rendkívüli hírextránk vendége lesz, ahol szintén ebben a témában folyik majd a beszélgetés. Csongrád megyében hétfőn jelentősebben visszaesett a véradásokon megjelentek száma. Ez még nem okoz gondot. Jó eséllyel a hét második felében kiegyenlítődhet a donorok száma, ám ehhez az is kell, hogy továbbra is sokan menjenek vért adni. A járványhelyzet miatt számos olyan véradás maradt el, melynek például közösségi házak vagy munkahelyek adtak volna otthont. Ennek tükrében jelenleg a vérellátó osztályok és a véradó állomások kapacitására tudnak támaszkodni a Magyar Vöröskereszt munkatársai. Arra kérik a karjukat önzetlenül nyújtókat, hogy ezen intézményekben jelen meg, hiszen a vér csak vérrel pótolható. Mint kiderült, március 30-án hétfőn 65 egészséges donor jelentkezett, azonban a szakemberek eredetileg úgy tervezték, hogy erre a napra 90 véradóra lett volna szükség a megfelelő vérellátáshoz. Próbáljuk kommunikálni azt, hogy hány egység vért szerettünk volna szervezni hetente. Ugye nagyon fontos a
a heti egyenletességnek a biztosítása, hiszen a leadott véreket az Országos Vérellátó Szolgálat munkatársai feldolgozzák, és különböző vérkészítményeket állítanak elő, amiknek a felhasználhatósága különböző hosszúságú, tehát van olyan vérkészítmény, ami gyakorlatilag 5 napos felhasználással bír, és azért, hogy mindig álljon rendelkezésre megfelelő mennyiségű és minőségű vérkészítmény, így nagyon fontos, hogy folyamatosan tudjuk szervezni a véradókat, és invitálni őket arra, hogy jöjjenek el és adjanak vért. Továbbra is a 18. életévüket betöltött 50 kg testsúlyt meghaladó egészséges személyeket várják, akik az elmúlt fél év során nem estek át olyan műtéten, amely befolyásolhatná a segítségnyújtást. A szokásos feltételek mellett azonban több biztonsági intézkedést is hoztak, melynek figyelembevételére szólítanak fel mindenkit. Ez azt jelenti, hogy aki az elmúlt 30 napban külföldön járt, az a hazaérkezését követő 30 napig ne jöjjön el vért adni, csak akkor, hogyha letelt ez a 30 nap, illetve az a véradó, aki magas lázzal, száraz köhögéssel, nehéz légzéssel küzd, az szintén ne jöjjön el mindaddig, amíg letelik 30 nap a gyógyulását követően, valamint azok az emberek, akik potenciálisan kapcsolatba kerültek visszaigazolt fertőzöttel vagy fertőzött gyanús emberre, ők is várakozzanak 30 napig, és csak ezt követően jöjjenek el a véradásra. Fontos információ még, hogy Marosmenti településünkön április 1-ével megváltozott a makói vérellátó osztály nyitvatartási ideje. Hétfőn és csütörtökön 8 és 11 óra között fogják várni a véradókat, továbbá minden hónap utolsó csütörtökén délután 2-től 4-ig fogadják az önkénteseket. A veszélyhelyzetre való tekintettel a patikákban már a hozzátartozók és az ismerősök is kiválthatják az e-recepteket, ha tudják magukat igazolni, valamint ha rendelkeznek a beteg tajszámával. Ez a változtatás elsősorban az időseknek és a mozgáskorlátozottaknak jelent nagy segítséget. 2017. novemberében indult útjára az e-recept rendszer. Ennek köszönhetően sokkal rugalmasabbá vált az orvosok, valamint a patikusok munkája, ugyanis a szükséges gyógyszereket elektronikusan is fel lehet írni a betegek számára. Így országon belül megszűntek a korlátok, telefonon keresztül lehet egyeztetni az orvossal, aki ezután feltölti a felhőbe a felírt gyógyszert, amely Magyarország akármelyik patikájában kiváltható. A koronavírus járvány miatt elrendelt veszélyhelyzetből fakadóan Kásler Miklós, az Emberi Erőforrások minisztere rendeletben egyszerűsítette az e-recept kiváltásának feltételeit. A legfontosabb tudnivalókról dr. Bán Péter, makói házi orvos beszélt televíziónknak. A koronavírus előtti időszakra volt az jellemző, hogy a saját tajkártyával, a saját részünkre fölírt recepteket lehetett kiváltani. Hogyha valaki idős, ágyhoz kötött beteg, vagy mozgáskorlátozott rokonának, szomszédjának váltott ki receptet, akkor pedig egy meghatalmazásra volt szükség, amit két tanú aláírt személyigazolvány számmal, és akkor azt mutatta a patikába, plusz a beteg tajkártyát, vagy tajszámát. A rendkívüli helyzete tekintettel ez a meghatalmazás most nem kell, tehát mindenki ismerősének, rokonának, szomszédjának kiválthatja a tajszám ismeretébe. Emellett szükséges még az is, hogy az egyén saját személyazonosságát tudja igazolni. A házi orvos kiemelte, vannak olyan tételek, amelyeket nem lehet elektronikusan felírni. Ami gyógyászati segédeszköznek minősül, tehát pelenka, betét, az inzulinos cukorbetegeknek a tű, a tesztcsík, azt továbbra is még egyelőre csak papírrecept birtokába tudják kiváltani. Tehát ami gyógyászati segédeszköznek minősül, nem ugye nem sima gyógyszer, az azért még a receptérbe kell jönni. Varga Ferenc, a Fehér Tulipán gyógyszertár tulajdonosa elmondta, tapasztalataik szerint egyre többen élnek az e-recept nyújtotta lehetőséggel. A vírusnak a felbukkanása előtt is használták már. Most ebben a helyzetben ugye nyilván, hogy tájékoztatták az embereket, és hogy minél többen inkább egyelőre próbáljanak e-receptet használni. Így valóban ezt be is tartják, és egyre többen használják az e-receptet. Ugye nyilván sokkal egyszerűbb nekik a orvossal konzultálni telefonon, és az állandó gyógyszereket feliratják e-rendszeren keresztül, ugye felrakják felhőbe, tajszám alapján miért nagyon jól le tudjuk kérni. Az elektronikus vényekre ugyanazok a szabályok vonatkoznak, mint a hagyományos receptekre. 90 napig érvényesek, és a betegek ebben az esetben sincsenek arra kötelezve, hogy egyszerre az összes gyógyszert kiváltsák. A hazai és a környező országok határait is lezárták a személyforgalom elől, de a szállítmányozás továbbra is aktív. A koronavírus járvány a világ számos szegmensére kihat, így a fuvarozó cégeknek is nélkülözniük kell.
A KA Trans Kft. Ügyvezetője azonban megnyugtató válaszokat adott televíziónknak, ugyanis ameddig ügyfeleik termelnek, addig nekik folyamatos a munka. A kiszombori székhelyű fuvarozó cég 1991 óta működik, jelenleg 27 kamionnal dolgoznak. Fő célállomásuk Németország. A cég több mint 6 vállalattal áll kapcsolatban, akiknél a termelés a veszélyhelyzet alatt is folyamatos, ezért a szállítás továbbra is zökkenőmentesen működik. Igaz, nem tudni meddig. Tudtuk meg Szirbik Imrétől, a vállalkozás ügyvezetőjétől. Mindezekhez hozzátette, csupán azaz egy hét volt számukra kritikus, amikor megnyitották a határokat a román és bulgár nemzetiségű vendégmunkásoknak, hogy hazatérjenek. Ekkor közel egynapos volt a várakozás. Azt is elmondta, a sofőröknél eddig is voltak alapvető tisztítószerek, de a megfertőzés elkerülése érdekében fertőtlenítőszereket osztottak ki. A gépjármű vezetők védelméért pedig azt a példát hozza fel, hogy egy eladó sokkal nagyobb veszélynek van kitéve, mint egy kamionos. Egy bolti pénztárosnak százszor több kontaktusa van emberekkel, mint egy kamionosnak, aki itt a telepen beül az autóba, egy vezetési idővel a Prága alatti kamionparkolóig el tud menni, ott kivesz egy 9 órás pihenőidőt, alszik egyet, és utána megy, és a lerakón áll meg a következő alkalommal, ahol már a Németországban is be vannak vezetve azok a szabályok, maszk, kesztyű, a többi védő felszerelés az előtte is volt minden gépkocsi vezetőnél, és ott nincs olyan személyes kontaktus, mert beadják egy ablakon a dokmányokat, a másikat visszaadja, amit elhoz. A cég irodai munkatársainak pedig biztosították a távmunkát, hiszen a fuvarszervezők otthonról is kényelmesen el tudják végezni feladataikat. Van egy számítógépes rendszer, amin keresztül az import fuvarokat leszervezzük, azt otthonról is tudja működtetni az egyik kollégánk. A ketten dolgoznak itt is, de amikor hazaérnek a gépkocsi vezetők és az elszámoltatás van, inkább csak akkor, a többit azt otthonról is tudják. Az ügyvezető azt is elmondta, a kormány döntéseit percről percre figyelemmel kísérik. Megnyugtató számukra, hogy a szállítmányozást nem állították le. Továbbá azt is üdvözli, hogy az év végéig felfüggesztették a hitártörlesztéseket, így a megmaradt összegből pótolható az esetlegesen kiesett bevételi forrás. Rozsnyai Renáta, a Spirit Fitness vezetője és edzője a veszélyhelyzetre való tekintettel bezárta termének kapuit, ám vendégeit nem hagyta mozgás nélkül. Online edzéseket tart, videóiban főként alakformáló és kardió gyakorlatokat mutat be. Ilyen és ehhez hasonló edzéseket tart az internet adta lehetőségekkel a fitness edző, aki ezen formában jut el mindenki otthonába. Ezekben a videókban saját testsúlyos gyakorlatok találhatók meg. Úgy próbálta meg összeállítani az edzésterveket, hogy kis helyen is könnyen elvégezhetőek legyenek. Tévé előtt ülőket, egy picikét a vérkeringésüket újraélesztem, kicsit fölpezdítsem, illetve hát... Itt azt lehet fokozni, hogy persze a zsírégetés is egy bizonyos pulzus tartományban történik meg, és ezekre kellenek ezek a úgymond kardió gyakorlatok, de javarészt alapformáló sorozatokkal, illetve formákkal van tele. Rozsnyai Renáta azt is elmondta, egyfajta példát szeretett volna azzal mutatni, hogy szünetelteti a személyes találkozásokat, hiszen az edzőteremben naponta 70-100 vendég is megfordul. Azt azonban semmiképp sem akarta, hogy a mozgás terelmesei gyakorlatok nélkül maradjanak. Az edzés persze hiányzik, és az edzés mindenkinek jól esik, és nem engedhetem el ilyenkor sem azoknak a kezét, akik hozzám járnak edzeni, illetve aki pedig most kapcsolódik be, most vesz részt ilyen módon az edzéseimen, ők pedig biztos, hogy nagyon-nagyon nagy élményben lesz részük. Végig kell csinálni, ki kell próbálni, szerintem nagyon jól tud esni ebben a nehéz időszakban. Az edzős videókat a YouTube csatornájára tölti fel, ahonnan mindenki elérheti azokat. A fiatalos, pörgős gyakorlatok mellett a jövőben pilates jellegű, lassabb mozgásformákkal is fog jelentkezni az idősebbek számára. A veszélyhelyzetre való tekintettel a vasárnaponként megrendezésre kerülő Ezt Válasz programsorozat tréningjei is elmaradnak.
Lássuk legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Az önkormányzat segítő kezet nyújt az időseknek is. Most minden véradóra szükség van. Alakformálás otthon Rozsnyai Renivel. Kedves nézőink, ne feledjék, ha lemaradtak a híradóról, anyagainkat megtekinthetik a VTV Makói YouTube csatornáján, vagy látogassanak el Facebookos közösségi oldalunkra, illetve weboldalunkra, a www.makotv.hu-ra, ahol megtalálják és visszanézhetik híreinket. Híradónk után megmutatjuk a holnapi időjárást, majd Sportélet című sportmagazinunkkal jelentkezünk. Később Társalgó című színes kulturális magazinunkkal várjuk Önöket. Ezután a belvárosi református templomban tartott istentiszteletet tűztük műsorra, végezetül pedig a Mély legelők című ismeretterjesztő filmet láthatják. Kedves nézőink, ez volt a szerda esti híradó, legközelebb holnap jelentkezünk ismét friss hírekkel, tartsanak velünk akkor is, és tudják, vigyázzanak magukra és egymásra, viszontlátásra!